Sziasztok, üdvözlök mindenkit a csatornámon, szeretnék egy új rovatot elindítani, ahol is a testépítői múltamat szeretném feleleveníteni, illetve újra megélni. Ugyanis 2015-ben, illetve 2016-ban indultam utoljára a testépítő versenyen, de sajnos a sors közbeszólt, ugyanis 2016 őszén kaptam pontosan 2 kis agyi infarktust, amit a lyukas szívem okozott. Ez igencsak keresztbe vágta az induló karrieremet, de szerencsére ott volt mellettem a család, ott volt mellettem a most már kedves feleségem, és azt kell mondanom, 95%-osan felépültem, itt vagyok. A láng továbbra is bennem él. Idáig is voltak próbálkozásaim, nem versennyel, diétával inkább, edzésekkel, de tudni illik, hogy én 18 évet töltöttem el a legelső munkahelyemen, ami egy 3 műszakos munkarendben működött, és azt kell mondjam, hogy ez végképp nem barátja ennek a sportnak, de nem csak a sportnak, talán az életnek sem, az egészséges életnek sem. Végül rám mosolygott a szerencse, ugyanis sikerült elindítanom egy saját vállalkozást, ami miatt ott tudtam hagyni a munkahelyemet, így sokkal több időt tudok tölteni a családommal, ami természetesen az első számú pont. De a másik szempontja a dolognak, hogy meg tudok élni egy igazi testépítői életet, ugyanis itthon dolgozom, hétvégén dolgozom, azaz fotós vagyok, hétvégenként fotózom, hétköznap pedig ugye a számítógép előtt itthon töltöm a munkaidőmet, így teljes mértékben tudok fókuszálni ebben a témában is. A másik dolog, ami miatt szeretnék elindulni egy testépítő versenyen, az pedig a jelenlegi életemnek, életformámnak köszönhetően 100%-osan rá tudok koncentrálni, illetve a lehetőségek, inkább a lehetőségeket mondanám, ugyanis 9-10 évvel ezelőtt, amikor volt az utolsó versenyem, ugye én vidéken nőttem fel, vidéken történt ez az egész, ahol sehol bolt, vagyis egy boltunk volt, de hát ott nem volt ilyen, hogy csirkemell, meg akármicsoda. Konditeremből is csak egy volt, az is olyan volt, amilyen volt, de ez elmúlt, most itt vagyok, itt lakunk Kecskeméten, itt Kecskeméten rengeteg minőségi prémium edzőtermek közül tudunk választani. Millió bolt közül tudok választani, nem beszélve arról, hogy itt van mellettünk az egyik legnevesebb élelmiszerláncnak az egyik boltja, és hogyha elfogyott a csirkemell, amit nem fogok soha enni, úgyhogy inkább pulykát mondok, vagy valami mást, akkor csak fogom magam, átsétálok és megveszem, nem kell kilókat lefagyasztani, kiolvasztani, stb. Minden itt van kéznél, minden adott, nincs már 3 műszak, nem kell előre gyártanom millió kaját, itthon vagyok, főzök, eszek, dolgozok, itt van mellettem a család, támogat, már csak nyomni kell. A harmadik oka pedig az, hogy sikerült szert tennem egy remek edzőtársra, amihez tök könnyedén tudok alkalmazkodni az új munkámnak köszönhetően,
Így bármikor tudunk edzeni, nem is bármikor tudunk edzeni, hanem minden alkalommal tudunk együtt edzeni. És nem is kellett messzire mennem, ezért az edzőtársért, ugyanis a szomszédom. Igaz, kicsit hosszadalmas volt, mire elértem azt, hogy végre eljöjjön velem edzeni, de hál' Istennek felébredt ő benne is az a régen elfojtott vágy az edzés iránt, amit nem is tudom, 20-30 éve mondott, hogy akkor edzett utoljára, és most újra élheti ezt az egészet ebben az új generációban, és nagyon élvezi. És az a helyzet, hogy pont egy ilyen emberre volt szükségem. Nem azt mondom, hogy nincs motivációm, de így közelegve a 40 felé, megnyugodva, mindenem megvan, tehát itt a családra gondolok, hogy a család körbevesz, szerencsésnek érzem magam, és bizony kell egy ember mellém, aki megfogja a kezemet és elhúz a konditerembe, amikor gyengébb napom van, vagy éppen nincs kedvem edzeni. Addig a szomszéd úrnak van, és akar menni, és szét akarja tépni a súlyt, amit nem bírt 20 évig, és most újra átélheti, úgyhogy ez hatalmas segítség, hogy az utamon ő végig tud kísérni ebben. Illetve az utolsó ok, ami talán a legfontosabb, amiért szeretnék újra színpadra állni, hogy a családomnak meg tudjam mutatni, át tudjam adni ezt az egész életérzést, ami egy versenyen zajlik, ugyanis a feleségem is érintett a testépítés világában, legalábbis nem idegen neki. Így szeretném, hogy ott legyen, és szeretném, hogy a gyerkőceinkkel ott kiabáljanak nekem. Időközben fogok jelentkezni edzés videókkal, ami biztos, illetve időszakos beszámolókkal, éppen hol járok, mit sikerült elérnem, aztán meglátjuk, hova jutunk. Köszönöm, hogy meghallgattál, ha tetszett a videóm, kérlek nyomj egy lájkot, és iratkozz fel, ha szeretnéd látni az átalakulásom folyamatát. Sziasztok!